Hello mindenkinek, én Gibi vagyok, és köszöntelek benneteket egy újabb Minecraft videóban. Ma ismételten egy custom mapen fogok játszani, ami a jól ismert Dumb Ways to Die játékon alapszik. Itt is vagyunk az öngyilkos fülke előtt, és meg fogunk nézni néhány módot arra, hogy hogy lehet meghalni a Minecraftban. Ugye maga az a játék is arról szól, hogy különféle halál eseteket lehet benne megtapasztalni a karakterünkkel. Na de szerintem akkor menjünk is be, ez a gomb mit csinál? Control Center. Kinyílt valamilyen ajtó, lehet, hogy nekünk az nem kell. Hát nem látok semmit, na mindegy, akkor menjünk be. Az igen. Nos, itt van jó pár halálmód. Van például gyors és fájdalommentes, lassú és szörnyű. A harmadik lehetőség pedig úgy működik, hogy mindenféle hordák fognak felénk jönni, és azok fognak minket megölni. Illetve van egy meglepetés gomb is, tehát az pedig véletlenszerűen fog nekünk kisorsolni egy haláltípust. Hát nem fogom az összeset bemutatni, egyrészt azért, mert akkor nagyon hosszú lenne a videó, másrészt pedig nem szeretném lelőni a point, ugyanis hogyha valaki ki szeretné próbálni ezt a pályát, aminek a linkje lent lesz a leírásban, akkor neki is legyen valami újdonság benne, tehát csak néhányat fogok most átszenvedni. Kezdjük mondjuk, egy kis creeper partival. Aha, itt kell lemennünk. Oké. Okay. Ó, milyen előkelő. Jó. Ajaj. Ne! Nem akarom. Ja, és az addig fog folytatódni, amíg meg nem halunk. Értem. Mindjárt meghalok. Ó, még mindig élek. Azt hogy? Jó, meghaltam. Oké, nézzünk egy gyors és fájdalommentes halált. Legyen mondjuk a 20 emeletes esés. Nézzük. Lejövünk ide. Az igen! Oké, ez tényleg egy 20 emeletes esés volt. És mit keresek én a tetején? Oké, nézzünk mondjuk egy lassú és szörnyű halált. Legyen mondjuk a pest is. Tehát, hogy igazából itt egyik sem jobb a másiknál. Az igen. És kaptam egy csomó rossz effektet. Úristen, én már most szédülök. Oké, hát igen, ez tényleg lassú és szörnyű. Te jó ég, ez nagyon durva. Hát igen, igazából mindjárt meghalok, tehát... Igazából ennyi volt az egész. Legyen innen még egy, mondjuk a hamvasztás. Szépen lemászunk a létrán. Hú, ez a kísértetés hang. Jaj, ne! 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 Hát igen, ez egy elég durva hamvasztás. És igazából nem is volt lassú. Szóval ez nem ide kellett volna rakni szerintem, de mindegy. Egyébként néha megtörténik, hogy egyes entitik nem töltődnek be rendesen, akkor egyszerűen újraindítjátok a világot. Így mi? És mindennek rendben kéne lennie. Így van. Oké. Legyen mondjuk a... Legyen itt a hordák közül mondjuk a boszorkány gyülekezet. Jaj, ne. Hát igen, ez egy elég lassú halál, viszont rengetegen vannak. És egymást is megölik lassan. Nem, egyébként nem tudják ugye egymást megölni, mert regenerálódnak. Viszont én nem, tehát rövidesen meghalok. Így bizony. Szerintem legyen most egy meglepetés. Ugye itt nem fogjuk tudni, hogy mi vár ránk. Még a chatbe se írja ki. Csak annyit, hogy meglepetés. Húha, hát ez azonnali sebzés potik általi halál volt. Szerintem nézzünk meg még hármat. Legyenek mondjuk kicsi zombik. Úgyhogy nézzük. Egyébként azokat nagyon utálom, mert gyorsak és idegesítőek. Ne! Ne! Au! Á, ez fáj! Ne! Oké. És ők is meghaltak utána. Most elvileg egy nagy boom, nagy csattanás fog minket megölni, hát nézzük.
Aha, hát igen, ez egy elég nagy bum volt. Nagyon jók ezek, nagyon tetszenek, nagyon ötletesek. Nézzük a mai nap utolsó halálát. Legyen mondjuk kaktusz általi halálunk. Hűha, elő is készítették a terepet. Au, és akárhova mennék, mindenhol kaktusz van. Jól megoldották. Hát igen, ez egy hosszú és fájdalmas halál lesz. És meg is haltam. Úgyhogy igazából ennyi lett volna ez a videó. Hogyha ki szeretnétek próbálni ezt a pályát, akkor a letöltési linket mindenféleképpen megadom majd a leírásban. Hogyha pedig tetszett nektek a videó, kérlek jelezzétek ezt egy lájkkal, és írjátok meg kommentben. És hogyha újak vagytok a csatornán, kérlek iratkozzatok fel újabb videókért. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, sziasztok!